nyomd a gázt, hagyd még. Fékezd meg. Fék, kormányzott szépen. Úgy, óvatosan. Gáztat. Nyomd meg a gázt, és kormányzás közben elvétel, egy picit és gázadás. Megfékezed, és kanyarodunk szépen. Úgy van, egyenesre pörgetjük. Nyomd meg a gázt, hadd menjen. Megfékezed, megfázod, és most kormányzod. Gáz nélkül, ugye? Gáz elvétel, fordítasz szépen, ügyes, fordítasz, nagyon jó. Kihúzódunk, gáz elvétel. Slalom, helyezkedj el. Gázt adunk, és elvétel, kormányzás, és kormányzunk. Nagyon jó. Nagy ívbe, és gázadással kigyorsítjuk, és fékezzük a gépet. Kihúzódunk, és beforgatjuk szépen. És gázadással kigyorsítjuk. És megfékezed szépen húz alá, és forgatod a kormányt. Igen, minden játszik. No.